A 20. századi lószar bemutatja. LucasArts Likas szar filmek. De az a lesdi. Kurva régen egy kurva messzi galaxisben. Baszadékok első rész. Amikor a faszapók és gecék megtámadják a nagy büdös lófasz, akkor Gyurcsányné és a nagy büdös köcsökségek elkezdenek baszkódni azon, hogy rendeljenek a pizzát, vagy a pornócsatornát nézzék, vagy mindkettőt egyszerre. De mivel nem tudják kideríteni, hogy kinél van a távirányító, Ezért vesznek kotont? igen, vesznek kotont és verik. És még Playboyt is, talán. Playboyt is talán, de mivel az űrhajósz flotta mindent elvitte, ezért megtámadják a lemezlovas kastélyát, aki ellentámadás véget megtámadja a parlamentet. És két hülye buznyák paraszt, Vitéz László és János Vitéz megpróbálnak baszkódni, de nem sok sikerrel. Pont és pont. A filmről még annyit, hogy ne próbálják meg élvezni, ne próbáljanak meg rajta élvezkedni, mert szar lett. Köszönjük. Köszönjük. Hát kifogyott az üzemanyag, bazzeg! Le kéne egy szállni. Van benzínetek? Anyádnak van. Te egy kis buzi vagy. Kap be a faszom. Rohadék kis geti házit. A kurva anyád, hogyha leérünk, megtaszom 100. No gyere, hogy is. A kurva anyádat. Hello, köcsög vagyok, akit is köcsögötök, kövessetek, bazd meg. Majd verjétek a faszotokat, mi addig kinyírjuk a parasztokat, de beszóltak nekünk a WC-nyere se használhatót, hogy redvás parasztokat, hát berúdátok és elélveznétek. Jó, basz. Hát Isten, ez szar volt. Hát tudom, bazd meg. Hát ez kajás szar volt, hogy felvert a gyorran ez a rohadt szar. Hát ez nagyon szallandolás is volt. Ez a droidek nem tudom, hogy mit izélt itt. Vajon van Playboyuk? Hát nem büdött cigány, bassza itt a farkat, meg valamit a végén. Tudom. Vajon van Playboyuk, szerinted? Hát ezt nem tudom. Hogy gyere Isten, nézzük azt a kék szar bajkal. Úgy bazd meg, mi a szar ez? Ez egy ilyen büdös faszgajon. Nagyon büdös. Kurvára. Hát, hogyha ide érzel, bazd meg, vagy 8 fényévre van. Vagy mi a fasz. Hogy a kurva anyád, mit engedtétek be te kis basszok? Hát azt hittem a WC-nyere se használható. Hát ezt jól elbaszta a büdös köcsög. Így milliókat vesztetünk el ezek a büdös buzik. De hogy kapnád be te is? Kapod én be egybe a kurva anyádat. Vagy tudod, mikor te redvás faszopó. Most köcsög. Menj a kurva anyádba. Jó, megyek. Hoztam piáti részek, farkak. A kurva anyád. Mi a fosz ez? Már kevertem bele egy kis fosatót, hogy biztos szétfossátok az agyatokat. Ne szabad meg vedejét. Leszebb meg neked is. Ódik, ez kurva büdös. Fúj. Szevasz köcsög. Kurva anyátok. Csapi? Visszaszereztétek a Playboyt? Nem, mert ügyes a WC és nincsen Playboy. A kurva anyátok, akkor szerezzétek gyorsan vissza. Orbán le fog minket győzni. Értettem. Már is megyek. Azt egy büdös redvás köcsög vagy. Kurva anyád, hozzá kotot is. De nincsen koton. Te nem kapsz. Pont ezért hozzá segnyaló kis köcsög. Kap be a faszom. Neked te ne pofázzál, mert levágom a fejedet, és belejelvezek, buzi. Na megkapod ott, szevasz. Kurva anyád. Mi a fusz ez? Csapi! Befingottak. Az a nyoltok? Fúj, valaki ide fing. A kurva! Na, most szétbasszuk őket. Anyátomat most mosszátok meg. Hogy lehegettem azok. Hülye fasz. Na, várjál. Oda pörköl nekik egyet kicsit. Várjál a fedezé.
Csápi, sziasztok! Szép kurva már redvás pofára te zsidók. Szétbaszom kurva anyád. Hadzsime! Kukorica mávé. Mi a faszomet megbasztak? Gyerekek, ez is az etika! Na, őzéken őket baszni nekünk, nem bassz meg. Meg fogok ölni! Megfőttel is a fasadékba, várjál, leszedem. Köszi! Na, záruljuk az ajtón, bácsi már. Most megúsztuk. Hadzsime! Na most mégis mindenkit leírtuk. Kezdek beleülni, szenszei. Meg fogok ölni! A Egyet faszom. megisztuk. Mi? Mi a faszom ez? Meghalsz. Hülye rasszista állat. Hadzsime! Meg fognak minket burgyásosni, bassz meg. Megint a szar. Na most mégis mindenkit megölök. Lebaszták az ajtót, a kurva isten. Elmondod, köcsög. Faszra badak. Ó, picsába. Pedig ma majdnem elősz. Na húzás innen, botok. Na, ezt megúsztjuk, bassz meg. Vegyek haza, azt kiverem a faszom. Mondjuk én is van. Gyerekek, gyorsan szedették. Fúj, de büdös van. Bazd meg. Habi! Ezek nácik? Ezek kik, bazd meg? Nagyon büdösek. Ezek a Gyurcsánynak a izéi, na. Rendőrei. A rohadt kurva anyátokat. Vajon van náluk kutyaginyó? Hát biztos, akkor nagy farknak ezek is. Megbasszatták magukat. Elvasztok, menjetek a pornó csatornába, köcsögök. Anyád nézi. De ne nézed, parasz. Most akartam levenni a tangám. Én mindjárt beleszorok a tangádba, köcsög. Anyáddal szórakozzál. Hővében. Jó, most megkap. Jó, hát rohadjatok meg, kis faszlatok, feljelentek, mert nézzük a pornó csatornán, kurványátok. Anyád neked. Kapd be a faszom, miről tudni. Rohadjál meg. Kap be, büdös kurva. Nem van feljelentek, meg fasztalat vagy. Ja, és nem pornó. Pofába, megnézem a pornót. Ez jó, mi? Ez kurva jó volt. Anyádnak volt jó. Faszkolok.